Sziasztok! Egy sorozat készül a 450 MP-hez vásárolt kiegészítők felszereléséről. Elsőnek itt a haspáncélról. A gyári ugye nagyon mutatós, de csak az apró kavicsok ellen jó, egy nagyobb kő, tégla már simán összegyűjtik. Ezért beruháztam egy AliExpressen, és Wang bácsinál is kapható, még viszonylag olcsó darabra. Ez 3 mm-es alumíniumból van. Hardendúrozni nem fogok vele, úgyhogy ez bőven megfelel. Ezen a motoron minden csavar brutál mód meg van húzva, és itt még menetrögzítőt is használtak. Adtak hozzá 3 fajta csavart, 2 fajta távtartót és 2 gumigyűrűt. Persze szerelési útmutatót nem, de nem bonyolult rájönni. A gumigyűrűk az oldalsó furatba mennek, mint egy kábel átvezető. A hosszabbik 8-as csavarok előre, a rövidek alulra. A 6-os csavarok pedig oldalt fogják a páncélt. Elől a távtartó már fel van hegesztve, az alsó csavarhoz kerül a rövidebb. A szűkülő távtartó meg oldalra a gumiba dugva. Ezt érdemes szikszalaggal odaragasztani, mert a felhelyezésnél mindig kiputyog. A felszerelés közben viszont jött a meglepetés, hogy az oldalsó és az alsó furatok nem jó helyen vannak, mert az első hegesztett távtartók túl magasak. Kiszolóval gyorsan meg lehetett oldani, olyan 2-3 mm-t kellett leszedni, és így már passzolt minden. Azért jobb lett volna, ha ez gyárilag fontos. Itt eszembe jutott megnézni, hogy nálam megcsinálták-e az alsó vázra a furatot a víz kivezetéséhez, és nekem már gyárilag rajta is van. Ha tetszenek a videóim, nyomj egy lájkot és kérlek iratkozz fel a csatornára. Amennyiben van rá módod, támogathatod is a csatornát a Repont alkalmazáson keresztül a visszaváltható palettjait árával, amihez a QR kódot a videó leírásában megtalálod. Köszönöm!